Mindenkit nagy szeretettel köszöntök 2025. október 29. napján a rendes testületi ülésünkön. Megállapítom, hogy a testület határozatképes, a 7 képviselőből 5 jelen van. Jegyzőkönyv hitelesítőnek szeretném felkérni Bozsik Katalin alpolgármesterasszonyt és Zombori Csaba képviselő urat. A napirendi pontok kiküldésre kerültek. Van-e valakinek esetleg ezzel kapcsolatosan észrevétele? Ha nem, akkor kérem a napirendi pontok elfogadására, készfeltartásra. Köszönöm szépen, egyhangulag elfogadtuk, és akkor most jön a SMS szerinti beszámoló. 2025. 15-én dr. Borbély Gergővel megtörtént a szerződéskötés a testület által jóváhagyott telekvásárlás ügyében. Önkormányzati telkek bérleti szerződései elkészültek és aláírásra kerültek a testületi döntés alapján. Itt szeretném megköszönni Zombori Csaba képviselő úrnak a segítségét hozzá. 2025. 17-én egészségügyi szűrőbusz látogatott településünkre, ahol ingyen vehettek részt a lakosok különböző szűréseken, vérnyomás, cukor, nőgyógyászati szűrések és egyebek. 10-22-én az Arany János Általános Iskolával közösen 1956-ban elesett hősökre emlékeztünk, az iskola tanulói egy igazán színvonalas műsorral készültek. Köszönjük szépen nekik és a felkészítő pedagógusoknak. 10-25-én több faragó és többfestő versenyt rendeztünk. Igazán kreatív alkotások születtek, ezek egy részét a hivatal udvarán lévő kisházikó előtt elhelyeztük, ott megtekinthetőek. 10. hó 28-án részt vettem egy tájékoztatón, melyen a versenyképes járások program második ütembeadásával kapcsolatban történt, ami azt jelenti, hogy november 3-án nyílik meg a felület, és mindössze egy hetünk van arra, hogy ezt beadjuk. Egyébként döntés leghamarabb január, amikor várunk, úgyhogy ennyit tartalmazott a beszámoló, köszönöm szépen. És akkor most rátérhetünk a napirendi pontra. Első napirendi pontunk, közbiztonsági beszámoló. Üdvözlöm Berec Róbert osztályvezető urat a Gyöngyösi Rendőrkapitányság részéről. Az anyag kiküldésre került, és Farkas Sándor helyi körzeti megbízottunkat. Ugye az anyag kiküldésre került, van-e valakinek esetleg ezzel kapcsolatosan kérdés, észrevétel az osztályvezető úrhoz, vagy a körzeti megbízottunkhoz? Egyébként nincs meg minden közben, köszönjük szépen. Én szeretnék kérdezni, vagy kérdést föltenni, és akkor ugye utána osztályvezető úr is megnyilatkozhat, csak azért, hogy ugye ezt is lehet, hogy köztük lesz a válasz. Ugye nagyon sok esetben, amit ugye a polgárőrség részéről is látok, és ugye a lakosság részéről is, hogy rengeteg a kisebb apró bűncselekmény függően, kisebb lopásokra gondolok egyébként, de viszont azt látom, hogy nem igazán jut el magához a rendőrséghez. Hogy esetleg valami javaslat, ötlet, hogy akármi helyi szinten ezt hogy kezeljük, hogy minél több minden eljusson a rendőrségre, mert ugye a statisztikákból ezek egy idő után azért hiányoznak, és úgy tűnik, mintha sokkal rendezettebbek lennénk, mint amilyenek vagyunk. Valamint a lakosság részéről fölmerültek olyan kérdések, hogy ha van olyan kifejezetten tudjuk személyek, hogy több eljárás is van ellenük, és mégis itt vannak, és mégis szinte heti szintű probléma van velük, hogy milyen lehetőségeink vannak erre, hogy ezeket megoldjuk. Igen, jó napot, tisztelettel köszöntök mindenkit. Az, hogy a helyi eseményekből mit jutnak el hozzánk, az hát leginkább ugye a körzeti megbízotton keresztül tudjuk mi ezeket meg, illetve hogyha 112-re tesznek bejelentést, de hogyha úgy nézzük, akkor nyilván van egy szolgálati telefonjuk, tehát azon keresztül lehet őket értesíteni igazából bármikor. Ha nem érhetőek el, akkor ugye a 112-n lehet akkor segítséget kérni, és akkor a szolgálatos állományból fognak a helyszínre érkezni. De ugye a helyi kapcsolattartás lenne a legfontosabb, mert ugye előfordult az is, hogy kiértékelik, megbeszélik a körzeti megbízottakkal, hogy valóban történt-e szabálysértés vagy bűncselekmény, azt el tudja dönteni, és akkor tudjuk értékelni, eljárást indítani az adott ügyben. Az ilyen hát falurosszának nevezzük mi ezeket a személyeket, akik gondolhatnak. Ezt szintén kezeljük egyébként, illetve
van nekünk egy ilyen információs adatbázisunk, amiben ezeket az információkat be tudjuk fogadni, szintén a körzeti megbízottan keresztül. Azt, hogy itt vannak a településen, annak ellenére, hogy követnek el cselekményeket, ez elsősorban nem rajtunk múlik. Ha elzárással sújtató szabálysértést követnek el, vagy tulajdonelleni szabálysértést, garázdaságot, amiket ugye a szabálysértési törvény meghatároz, akkor tudjuk mondjuk azonnal kivonni a közterületről őket, ugye 72 órát tudjuk őrizetbe venni, és akkor egy gyorsított eljárás keretében kapnak bíróságon keresztül ugye megfelelő szankciókat. Ha bűncselekmény történik, illetve ezek a személyek több bűncselekményt követnek el, akkor pedig az ügyészségre történő mérlegelés követően van lehetőség arra, hogy bűnügyi őrizetbe vegyük őket. Ezt szoktuk igazából alkalmazni. Ez az, ami hosszabb távon kivonja a forgalomból az adott elkövetőt. Úgyhogy hát ha vannak ilyenek, akkor nyilván az a legjobb, hogyha van eljárás indítva, akár szabálysértés, akár büntetőeljárás, és akkor előbb-utóbb csak lesz annyi, ami alapján ugye őrizetbe tudjuk venni az adott személyt. Jó, rendben, köszönöm szépen a választ. Egyébként ugye az elsőre, tehát a jelzőrendszer ugye, és az információ áramlást azért is kérdeztem, mert lehet, hogy mondjuk mi nem, tehát hogy nem van valami jó praktika, van ez egyértelmű, hogy ugye a körzeti megbízottnak mi is, tehát hogyha hozzám is jön valaki, ugye én azt is próbálom legtöbbször ugye vagy Sanyinak, vagy Olivérnek, tehát azért én is szoktam jelezni, szerintem a többiek részéről is megvan, de valahogy egyébként a lakosság része még az, hogy sokan panaszkodnak, de mégis legyintenek. Most azért is kérdeztem, hogy nem van valami beváltabb, jobb kommunikációs eszköz, vagy forma, amit esetleg valahol ez már bevált, és mondjuk próbáljuk ki, tehát, mert nem tudom, tehát rengeteg ilyen van, de a polgárőrség részéről ugye a 3 képviselő úr, ugye mindegyik polgárőr, tehát erről ők is igencsak tudnának szerintem mesélni. Tényleg csak ezért, hogy ha ilyen ötlet van, akkor azért azt úgy várjuk, hogy hogyan folytatjuk. Igen? Hát talán az a tapasztalat, hogy most talán egy picit így, ugye egyre több ilyen figyelemfelhívó posztot szoktunk kirakni polgárőrség vagy saját privát oldalra is. Talán egy picit úgy kezd jobban működni az, hogy az emberek igenis jelenségben 112-re történik. Egyébként tehát az elmúlt hetekben egyértelműen érezhetően megemelkedett nálunk ugye ezek a kisebb lapások sajnos, borzasztó, mindegy, hogy mi az értéke, de nem igazán jó. Hát ha mód és lehetőség lenne, egyébként szeretnénk már, hogy ha van lehetőségünk, hogy egyre több rendőri intézkedés, mert szinte naponta, 2 naponta, maximum 3 naponta mindig van valami vízilopás bűncselekmény. Tehát jó lenne, hogyha ebben kaphatnánk a rendőrkapitányság részéről segítséget, mert hát egy picit úgy kezd lenni, meg ugye a lakosok részéről is érthető a felháborodás, mert tehát szó szerint vannak olyan utcák, vagy ahol nem mernek elmenni gyakorlatilag az emberek otthonról csak úgy, hogyha valaki otthon marad, mert szó szerint ez a pár ezer forintos mindennapos lopás dramos. Esetek nagy részében, mert nyilván ezek a ellopott tárgyak, ezek általában a környező településeken kell úgymond van cserébe elég rövid időn belül. Egyébként a lakosság részéről talán jobban működik, meg egyre többen jeleznek nekünk, mint polgárőrök, hogyha bármit látnak, hallanak, kire gondolnak, mi nyilván ezt továbbítjuk a közvetéseknek, meg sokat kommunikálunk azért, meg a környékbeli polgárőrökkel, úgyhogy ez a részével már úgy... De ha van még ötlet, azt várjuk szívesen. Hát igen. Még én annyit szeretnék még gyorsan még ehhez hozzáfűzni, hogy viszont ugye elindult a túlóra keretünk. És ugye én nem tudom a körzeti megbízottnak ugye a beosztását, de viszont jön ez a rettenetes nehéz időszak, ugye sötétedünk, rossz az idő, nincs fűtés, nincs áram, nincs semmi, tehát most még inkább az a tapasztalat az elmúlt években is, hogy most fog egy hullám elindulni, hogy amennyiben mód és lehetőségük van a beosztásukhoz, mérten természetesen, hogy ha már ott az a túlóra keret, hogy minél több időt itt tudjanak kint eltölteni nálunk. Ez csak egy ilyen kérés, tehát ezt nem tudom, hogy működik, tehát ezt a részében azért én nem vagyok benne, de most már egyre aktívabbak a polgárőr is, tehát már most azért mindenki próbál
ott is vannak új belépők, tehát egy ilyen közös erővel. Hát, hogyha még most azt mondom, hogy Csirájába tudnánk egy picit ezt elfolytani. Illetve akkor nagyon szívesen segítünk természetesen, mint helyi polgárőrök, hogyha a rendőrségnél szükséges egy 16 hét aktív fő van már, ami tényleg aktív misszió, hál' Isten szinte van, úgy mostanában szinte naponta, vagy sűrű, úgyhogy örülnénk, hogy köszönjük részletről. Csak ennyit szerettünk volna. Polgármester kérdésére válaszolva, ugye az információ hogy jut el A-ból B-be. Ugye bármikor hívsz, Igen, az megbeszéljük, működik, megoldjuk, Csabó is, vagy bármelyik kolléga hív, megpróbálok. Ha nem is dolgozok a legközelebbi munkában, akkor megpróbálok utána járni dolgoknak. 112 szerintem alapvető dolog, mindenki ismeri. Sajnos Telefonszámot, amennyire tudtuk, kifüggesztettük itt is a szolgálati számot. Ha azon nem vagyok elérhető, ha akkora nagy baj van a magántelefonszámon, akkor is tehát a faluvezetői elérnek. Sok ember viszont bejött hozzátok is panaszkodni. Amikor meg másnap kimentem hozzá, hogy na itt vagyok, mondd el mi a probléma, nem érdekel. Menj innen. Legtöbb esetben. Vagy elmondja, de utána hozzátesz, hogy de nem akar semmit, mert úgy sincs értelme, vagy a testvérem volt, a rokonom volt, múltkor is megtörtént az. Kimentem egy helyre, ott is hallomásból, hogy panaszkodott, ennek is, annak is, kimegyek, megkérdezem, milyen baj, hát ez is ez történt, jó, akkor mondom, ez is ez lenne a menete, indítsuk egy eljárás, legyen nyom, de ő nem akar. Vagy a másik történet, nem nevezem nevén, mindenki tudja, kiről van szó, akit a gyerekek ugye nem hagynak békén. Csabó többször nyújtott segítőkezet a részére. Veled együtt próbáltunk segíteni. Én számtalanszor megpróbáltam segíteni, nem. Ha nem akarja, hogy segítsek, akkor nem tudok. Rengeteg ilyen dolog van a faluban sajnos. Visszatérve a túlórára, meg ugye a rossz időre, igen, mégis azt tapasztaltam tavaly, hogy amikor bejön a hidegebb idő, rosszabb idő, a lopások meg fognak szaporodni, kisebb-nagyobb lopások a hidegre való tekintettel is, meg ugye a sötétre való tekintettel is, hogy sokkal korábban sötétedik, illetve később világosodik. Illetve nyilván amennyire tudjuk, Csabóval majd megbeszéljük, hogy a szolgálatainkat úgy intézzük, hogy akkor tudjunk együtt jönni Olivérrel, és akkor aki éppen ráér, az tud jönni velünk. Ugye ez még nem rég indult el, pár hete, de azt gondolom, hogy egyébként ahogy indult a kapcsolatunk a polgárőrséggel, ahhoz képest már szerintem nagyon jó kapcsolatunk. Rosszat nem tudok ezzel kapcsolatban mondani. Kis lépésbe haladunk, de szerintem nem lesz ez a probléma. Amennyiben minél hamarabb majd elkészül a kamerarendszer, akkor meg azt gondolom, hogy sokkal jobbak leszünk, mert mindenhol, mindig a fiúk se, én se nem tudunk ott lenni. Persze. Jó, ugye én ezt a kommunikációs tanácsot vagy segítséget azért is, mert ugye ezt, amit elmondtál, ugye én is tapasztaltam nem egyszer, nem kétszer, csak ugye itt jön az, hogy hát ha valakinek van egy jobb ötlete, amit mondjuk mi nem vettünk észre, vagy még nem csináltunk. Ezt várjuk, hogyha ilyen van, nagyon szívesen. Felnőtt emberek vagyunk, ha valaki nem tudja azt, hogy 112 vagy bejön, ha hozzá is bejön hányszor, pedig nem ez a fő feladatot. Akkor is megpróbálod irányba állítani, megadod a számot, fölhívsz. Ennél többet se én nem tudok csinálni ezzel kapcsolatban. Ilyen már részünkről viszont aki fel a kommunikációban szinte minden egyes applikációban ugye elég jól terjed, úgymond, vagy megy az info rajta, hogy ott azért folyamatos minden posztba tudatosan bele szoktuk tenni, hogy hát igenis a 112, mert tehát ez fontos. Esetleg valakinek van-e még valamilyen kérdése, észrevétele ezzel kapcsolatban? Osztályvezető úrnak még. Köszönöm, csak szeretném egy kicsit elhelyezni a település, a kapitányság települései között, tehát ugye most akkor nem tudom hány ügylet, amely a látenciában maradt, de ugye ez a 36 bűncselekménynél, ami tavaly került regisztrálásra, bőven az átlagos településekhez tartozik Nagyfüget, ugye Győrösi kapitánysághoz tartozó települések közül, ami viszont szerencsés, hogy itt 2 fő körzeti megbízott van, és ez azért nem jellemző mindenhol. Azt szeretném megköszönni, hogy az önkormányzat ezzel a támogatással hozzájárul ahhoz, hogy ilyen többet órákat tudunk itt a körzeti megbízottakkal a szolgálat teljesíteni. Ez is egyébként jellemző, már itt a kapitányságban a 10-12 település alkalmazza ezt a támogatást, ez nagy segítség nekünk is, meg az adott településnek is, hogy itt csak is kimondottan ezen a területen látja a szolgálatot, és ezt már elmondtam, hogy ezt rugalmas
példa, hogy az egyik településről jelez az önkormányzat, hogy óvodai rendezvény van, kérni, hogy akkor 2 óra hosszú időtartamban legyen a között megbízott. Nyilván kell hozzá a rendőr is, hogy ráérjen, de rögzítettük, ott van. Tehát most például 16-tól 18-ig ez így működik. Ez bármikor így ugyanígy alkalmazható itt is. Nyilván a rendezvény, vagy bármiféle igény merül fel, akkor ezt így tudjuk kezelni. A polgárőrséggel kapcsolat egyeztettem itt a közmegbízottakkal, nagyon jó az együttműködés, akkor ezek szerint nem csak szerintük, hanem a polgárőrség szerint. Egyértelmű. Ez szintén egy nagyon jó dolog, és köszönjük szépen. A 2 körzeti megbízott, fiatalok ugyan, de kiváló helyi személyismerettel rendelkeznek, ez sem adott egyébként mindenhol, úgyhogy örülök neki, hogy ők vannak itt tényleg, meg hogy jó a kapcsolat nem csak az önkormányzattal, a polgárőrséggel, hanem az állampolgárokkal is. És ami még mindig egy jó hír, hogy az ORFK meghatározta azt, hogy el nem vonható közötti megbízottakat, illetve településeket kell kijelölni. Ezek között mi is mérlegeltük, hogy melyik településre lenne erre a legnagyobb szükség, és Nagyfügedet beletettük ebbe a körbe. Tehát amikor Sándor nappalos szolgálatot lát el, akkor nem mozdítható el innen. Tehát nem csak a túlórában, amit az önkormányzat biztosít, hanem az alapszolgálati órákon belül sem mozdítható el nappalos szolgálatából. És vettük figyelembe, hogy a közbiztonsági helyzetet a településen, úgyhogy de még mindig azt mondom, hogy megítélésem szerint nem rossz. Ezek a jelzések, amiket most kaptuk, ezeket értékelni fogjuk akkor. Vannak ötleteim, meg vannak információim, hogy ezek az elkövetők honnan keveredhetnek ide, úgyhogy fogunk akkor erre intézkedni. Jó, köszönjük. Még visszatérve az előző témákhoz, ugye szabálysértés eljárás, bűncselekményekkel kapcsolatos eljárások rengeteg háttérmunkát igényelnek. Ugye így, hogy közösségi rendőr vagyok, így ugye nem mehetek el innen. Ergo nem tudok háttérmunkát végezni, papírmunkát. Ugye most, mivel folyamatban volt a iroda felújítása, hál' Istennek elkészült, úgyhogy amint be lesz pakolva, illetve az informatikusunk ki tud jönni beszerelni, akkor már az adott napon, amikor fixen itt vagyok naplósban, nem vagyok elmozdítható, akkor tudom bent csinálni és alatni az ügyekkel, úgyhogy ezzel is előrébb segítem a saját munkámat. Úgyhogy igazából ez az egy dolog, ami nagyon fontos, és akkor sokkal gördülékenyebben, rugalmasabban tudok majd én is együtt dolgozni mindenkivel, mert sokkal több szabad időm van, mert az a baj, hogy a legkevesebb idő az, amit a gép előtt tudok tölteni, pedig ott lenne, hogy egyébként a legtöbb dolgom most, de azt gondolom, hogy nem lesz ezzel se probléma, amint beszerelik a gépeket, működni fog ez is. Úgyhogy köszönjük ezt is. Illetve a polgárőrség részéről ugye mi tudatosan készülünk, egy 30-50%-ot már emeltünk egyébként a szolgálati órák számát, illetve a főn is inkább közel 50 órát emeltünk, nagy 50%-ot emeltünk a októberi hónapban is, úgyhogy erről próbálunk oda figyelni pontosan azért, amíg kapunk egy sűrűbben mellé rendőrt, akkor természetesen, de nyilván ha szükség az beosztásra, próbálunk, vagyunk most annyian aktívak, hogy ha kapunk plusz rendőrt és szükségünk van, akkor jövünk nyugodtan közös szolgálatba. Mint ahogy voltunk is. Jó sokszor. Igen. Na, esetleg még valakinek észrevétel, javaslat. Én magam fogom Rendben. Jó, akkor kérem a tisztelt képviselőtestületet, hogy a fenti előterjesztést megtárgyalni és az alábbi határozati javaslatot elfogadni szíveskedjen. Nagyfüged községi önkormányzat képviselőtestülete úgy döntött, hogy elfogadja a határozat mellékletét képező. Viszont ezt meg kell kérdeznem, hogy most akkor kinek a neve alatt futott a beszámoló? Most a Balogh Tibor, az ezredes úr neve alatt, vagy a Perec? Igazából így a Jegyzőről Perec osztályvezető urat írnám rá. Jó, akkor ezt mi javítjuk, jó? Rendben, szóval akkor újra kezdem. Nagyfüged községi önkormányzat képviselőtestülete úgy döntött, hogy elfogadja a határozat mellékletét képező Berec Róbert osztályvezető úr beszámolóját a Gyöngyösi Rendőrkapitányság 2024. évi szakmai tevékenységéről és a település közbiztonsági helyzetéről. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönjük szépen!
És akkor annyi, hogy ezt fogjuk javítani itt a nevet. Rendben. Akkor nekünk így ennyi lett volna, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttek, és ránk szánták ezt a kis időt. És ennyi lett volna, jó? Köszönjük szépen! Beszéljünk, akkor van hívva. Jó, viszlát, sziasztok! Akkor folytatnánk a második napirendi ponttal. Beszámoló a Nagyfügedi Csicserkők óvoda 2024-2025. évi nevelési évéről. Jól mondtam. Zsanett. Az anyag kiküldésre került, valakinek valamilyen észrevétel, javaslat, megjegyzés. Jó, akkor kérem a tisztelt képviselőtestületet, hogy a fenti előterjesztést megtárgyalni és az alábbi határozati javaslatot elfogadni szíveskedjen. Nagyfüged községi önkormányzat képviselőtestülete úgy döntött, hogy elfogadja a határozat mellékletét képező Balla Zsanett intézményvezető beszámolóját a Nagyfügedi Csicserkő óvoda 2024-2025. nevelési évéről. Aki ezzel egyetért, kérem Kézbeszedésben igen hozzá, hogy a határozati javaslat második pontja lenne, illetve elfogadnánk a pedagógiai programot is. Jó, rendben, igen, mert az nincs benne, szóval akkor aki ezzel a két határozati javaslattal egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönöm szépen, a testület egyhangulag elfogadta. Zsanett, köszönjük szépen a munkádat és a türelmedet. Köszönöm szépen én is. Köszönjük. A harmadik napirendi pont, döntés a helyi adók mértékéről. Erről is ugye az anyag kiküldésre került. Az adóévi mértéke iparűzési tevékenység esetén az adóalap 1,4%-a, ugye 2024-ben 39.293.037 forint bevétele volt az iparűzési adóból a településnek. A kommunális adó mértéke az magánszemélyben lévő lakóingatlan után 6000 forint, nem magánszemélyek tulajdonában lévő lakás bérleti joga után 6000 forint, 24-ben 3.524.243 forint bevétele volt a kommunális adóból a községünknek. A tisztelt képviselő testület fent részletezett adatokra való tekintettel, illetve a helyi gazdasági pénzügyi viszonyokra való tekintettel nem javaslok adóemelést a 2025. évre vonatkozóan. Nem tudom, észrevétel, javaslat, megjegyzés esetleg valakinek el. Jó, rendben, akkor a határozati javaslat Nagyfüged községi önkormányzat képviselőtestülete úgy döntött, 2025-ös adóévre vonatkozóan nem emeli a helyi adók mértékét. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönöm szépen, a testület egyhangulag elfogadta. Negyedik napirendi pont. Döntés az önkormányzati rendelet szerinti fűtési támogatás mértékének megállapításáról. Ugye ehhez is az anyag kiküldésre került. Az önkormányzat pénzbeli és természetbeli szociális gyermekjóléti és egyes személyes gondoskodást nyújtó ellátásokról szóló rendelete alapján Nagyfüged községi önkormányzat segítséget kíván nyújtani a fűtésköltségek csökkentéséhez a szociálisan rászoruló családok vonatkozásában. Ugye itt van egy kitétel, az egyfőre jutó nettó havi jövedelem összege nem haladhatja meg a szociális vetítési alap 11-szeresét, 313.500 forintot. Ezt szeptember 30-áig, tehát ezt azt kaphatja meg, aki szeptember 30-áig nagyfügedi lakóhellyel rendelkezik. A mi
támogatási keretünk, ugye a minimum 10 000, maximum 30 000 forint. Én egyeztettem itt a kolléganőkkel a szociális részlegről és a pénzügyes oldalról is, megnézve az előző évek tendenciáját, hogy milyen lehetőségek voltak is, hogy nehogy véletlenül abba a hibába esünk, hogy valaki rászoruló nem kap ebből a támogatásból, és igazándiból úgy számolgatunk, mivel elég jó összegünk van még a szociális normatívába, tehát én javaslom a 30 000 forintot, tehát adhatjuk most jelen pillanatban a maximális összeget. Tavaly ilyen durván 400 igénylő volt, de ez már nagyon-nagyon a plafon volt, tehát most megnéztük mindenkit, hogy milyen támogatások voltak már idén is, miből mennyi jött be, körülbelül milyen lakosok, hogy ismétlődtek ezeknek a lakosoknak a megjelenése különböző támogatási formákban, és ez a durván 400-zal lehet számolni egyébként. És ezt ugye november 1 és november 30 napja között lehet majd benyújtani itt az önkormányzatnál. A települési fűtési támogatás ugyanazon lakott ingatlan egy fűtési szezonban csak egy alkalommal és csak egy jogosultnak nyújtható. Tehát, hogyha esetleg valaki ugye kérdezi, tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezek ilyen apró részletek, de ezek az alapjai annak, hogy valaki ebben részesülhessen. Nem tudom, valakinek esetleg valamilyen javaslata? Utána még esetleg a maradványkörbe, határidőbe beleférünk még, ugye, hogy tetsző igéig. Igen. Tehát most ugye kimegy az összes támogatási forma, a szociális tüzelőtől kezdve, tehát minden, amit a szociális szféra vagy a szociális területről ki kell fizetnünk, lesz egy maradvány, azt meglátjuk, hogy mennyi, és akkor ugye újra döntünk arról, hogy az hogyan és milyen formába kerüljön a lakosság részére. Tehát nem szeretnénk egy forintot se bent tartani, mert nem szeretnénk ezt visszafizetni, hanem azért van, hogy ezt a szociálisan rászoruló lakosokat segítsük, és ez a cél. Jó, akkor a határozati javaslat Nagyfüget községi önkormányzat képviselő testülete úgy döntött, hogy a 12/2023 9.28 a pénzbeli és természetbeni szociális gyermekjóléti és egyes személyes gondoskodást nyújtó ellátásokról szóló önkormányzati rendelet szerinti fűtési támogatás mértékét 30 000 forintban határozza meg. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönöm szépen, a testület egyhangulag elfogadta. Következő napirendi pontunk a közösségi együttélés alapvető szabályairól szóló és ezek elmulasztásának jogkövetkezményeiről szóló önkormányzati rendelet megalkotása. Nem tudom, mennyire sikerült belemélyedni a testületnek ebbe a kis rendelet tervezetbe. Azért vannak, ami most azt mondom, hogy újdonság benne bizonyos szempontból, hogy az eljárás megindítására irányuló bejelentést bárki tehet. Tehát bármilyen lakos az önkormányzat felé írásban, hiszen ez egy tehát ennek a rendeletnek a betartása, vagy betartatása ugye jegyzői hatáskör. Tehát jól mondom? Ugye? Minden egyéb ilyen észrevételt, ami a közösségi együttélés szabályai megszegését bizonyítja, vagy észreveszi, akkor a jegyzőasszony felé, és bárki jelezheti. Tehát egy írásos formában, ugye ő akkor onnantól kezdve ezt a folyamatot megindítja annak rendje és módja szerint. Ebben nagyon-nagyon sok minden egyébként most azt mondom, hogy hát nekem nagyon tetszik, tehát én ezt így mondanám. Igen. Szeretnék hozzáfűzni néhány dolgot. Az egyik az, hogy ugye ez egy olyan rendelet az önkormányzatok tekintetében, ami igazából a jogalkotás terén egy kicsit úgy lóg a levegőben, mivel 2012 óta az önkormányzatoktól elvonták a szabálysértési hatáskört. Ez azt jelenti, hogy már szabálysértési hatáskörrel nem rendelkezünk. Korábban szabhattunk ki szabálysértési szankciókat, ahogy a közösségellenes magatartásokra vonatkozóan, most már nem lehet. Tehát ezen eljárásokra az AKR vonatkozik, ami azt jelenti, hogy közigazgatási bírságot tudunk kiszabni. Minden más, ami szabálysértés tekintetében történik, vagy annak a fogalmába tartozik, ugye az a rendőrség hatásköre, ahogy ugye el is mondták, ugye a körzeti megbízott, illetve osztályvezető úr. Viszont úgy gondolom, hogy az, hogy ez megmaradt az önkormányzatoknak, ez egy jó dolog, tehát továbbra is tudjuk azért valamilyen szinten szankcionálni azokat a lakosokat, akik nem tartják be az együttélési szabályokat.
és ugye a rendeletet próbáltam úgy megalkotni, hogy figyelembe vettem a lakosoknak a bejelentéseit. Itt ugye a legtöbb bejelentés arra vonatkozik, hogy volt egy olyan kérdés, hogy lehetséges-e olyan petíciót írni a lakosok részéről, ami a kitiltásra vonatkozik. Sajnos vagy nem sajnos, ilyet nem lehet, tehát az önkormányzatnak nincsen hatásköre a kitiltásra vonatkozóan, csak bíróság tud ilyet kiszabni. Viszont, hogyha egyre több bejelentés van egy lakossal szemben, akkor a fokozatosság elvét betartva, illetve a rendőrséggel együttműködve, én úgy gondolom, hogy sikeres megoldásokat tudunk ennek tekintetében tenni. Ennyit szerettem volna hozzáfűzni. Én még annyit szeretnék ehhez hozzáfűzni, hogy ugye szerintem egyre több háznál sajnos tapasztalható az elhanyagoltság, és ugye ez is benne van. Tehát, hogy itt nem csak arról van szó, hogy valaki az árokpartot, amit egyébként igen, azt is rendbe kell tartani, de a saját udvarát, portáját, itt van az állattartásról szó, hogy hogyan kell szabályszerűen haszonállatot vagy hobbiállatot is tartani, mert egyre többször tapasztalom azt én is, ugye, hogy az emberek az udvaron halmozzák a szemetet, itt jön az, hogy patkányok jönnek, rákcsálók, ilyen-olyan bacillusok és baktériumok, úgyhogy remélhetőleg ezeket az új, azt mondom, hogy szabályokat, amiket most felállítottunk, azért fogja tudni a lakosság értékelni. Igen. Rendeletmódosításban meg kellene gondolkoznunk a büntetési hitelben az összegszerűségeket, hogy mit hova korrigáljunk, hogy vigyünk fel, mert az a baj a pár ezer forintos büntetéseknél nem igazán lesz hatásos konkrétan. Sajnos, hát nincs neki visszatartó helye. Tehát konkrétan rengeteg családi háznál van szemét, tehát a tűzgyújtásról ott megint, akkor a szemétégetésekről ott megint, mert abba lehet, hogy be kell testület elé hoznunk, hogy kidolgozni belőle, hogy hová tudunk eljutózkodni, meg mi az, ami még a észszerű kereteken belül is maradjunk azért, mert nyilván nem a büntetés lenne itt a fő prioritás, de az viszont tarthatatlan, hogy konkrétan rengeteg utca, rengeteg ház, romos, mocskos, piszkos, nem betartva semmit, nem figyelembe, nem tisztelve a szomszédot semmit, úgyhogy erről kell, hogy gondolkozzunk. Édes szinten mindenféle, hogy akkor milyen lehetőségeink vannak, hogy akkor előzőszörök is élnék, hogy nézzünk már majd egy picit utána, hogy meddig tudom mozogni etéren is. Igen, tehát egy ilyen elrettentő jellegre kell gondolni egyébként, hogy mindenki... Föl sem tudjuk mérni, hogy milyen szennyezéseket okoztak azok az illetők, akik az udvarukon összegyűlt autóhulladéktól kezdve mindenféle pelenkától kezdve mindent elástak az udvaron. Tehát ez gyakorlatilag itt a talajvízünket örökre megszennyezi. Tehát tőlük eltűnik, úgy gondolják, mert nem látszik, de az, hogy be van ásva a talajba, ez valami leírható. Van kihiegyetelnek belőle. Pontosan azért kell, hogy behozzuk testület elé is. Jó, persze, ezt is tovább akkor. Ugye ez most egy forma, ami most ugye a jegyzőasszony elkészített, a jelzések alapján figyelembe véve az én észrevételeimet, a lakosság, a képviselőtestület javaslatait, és akkor még ezeket majd mindig úgy formázzuk, hogy természetesen ugye a közös célokat eredményezzen, mert ugye ezt még azért szeretném felolvasni pont azért, hogy egyértelművé váljon, hogy miért kellett ez a rendelettervezet. Az új rendelet megalkotásának a célja erősítse meg a tulajdonosi felelősséget az ingatlanok rendben tartása tekintetében, különösen elhanyagolt udvarok, hulladékok felhalmozása, az ingatlanon árkok gondozása. Szabályozza az állattartást település szinten, különösen az eltartási közösségi együttélést érintő szabályait pontosítsa, az állattartók kötelezettségeire és a közösségi zavarás elkerüléseire. Tehát ezek voltak egyébként azok a fő momentumok, ami miatt ugye változtattunk itt a rendeleten. Esetleg még valakinek javaslat észrevétel? Itt az eltartásra akkor egy picit kanyarodjunk ki, hogy ha majd emelünk a normán, nyilván az eltartása is, hogyha van és úgy lehetőség, a
büntetési tételt ott fölvinni, mert abban is óriási káosz van. Ugye, mikor el kell szállítani az önkormányzatnak, tudjuk nagyon jól, hogy milyen pénzből gazdálkodunk, nagyon nehezen jövünk ki, azt is tudjuk, hogy helyen közel ilyen 100 000 forint nagyságrend egy kutyának az elvitele, hogy az a minimum, hogy azt annak a gazdának, ha mi nekünk költségére került, hogy azt visszafizettessük. Tehát az a minimum. Ezt szeretnék megint csak hozzáfőzni, pont mai nap adtunk le egy adatszolgáltatást az ebekre vonatkozóan. A 2024-es évben az önkormányzat 3.100.000 forintot költött az ebeknek az elszállítására. Azért ez egy elég magas összeg egy ilyen kis önkormányzatnál csak az ebekre. Én úgy gondolom, hogy amit képviselő úr is mondott, hogy valóban a büntetési tételeken emelni kell. Mert semmi mással nem lehet elrettenteni ezt a... Reméljük, hogy ezt hallják. Beszabályozni. Hallják a lakosok, hogy Igen. 3.100.000 forintot költöttünk erre. Pedig szerintem ebből elég sok mindent. Sok gyerekünk van, sok rendezvényt tudnánk belőle csinálni. Sok segítséget tudtunk lenne a nyújtani. 3 millió forintnak máshol is helyet. Tehát komolyan kell venni. És ugye ez saját forrás, Ez saját mert ugye forrás, erre igen. nem kap az önkormányzat támogatást. Sajnos. Köszönjük. Igen, azért jó ezekről beszélgetni, hogy azért igen, kibújik a szög a zsákból, hogy mibe kerül az, hogy valakinek a kutyája kint szolgál az úton, és ezért egy ebrendészt kell hívni. Hát illetve bízunk benne azért, hogy amiben elkezdhetek közös projektben összeírása, az ivartalanítással, hogy Meg a csiptenés, hogy ez egy óriási segítség a lakosok részére Persze. is, tehát mi bízunk benne, hogy tehát nagyon örülünk neki, hogyha minél többen részt vennének ezen, mert akkor megszűnnének ezek a problémák. Tehát az önkormányzatok nem kellene ennyi pénzt kiadni, nem lenne a falu lakosok részéről annyi visszajelzés, hogy folyamatosan megtámadják, kísérik a buszmegállóba, kísérik az iskolába, óvodába a kutyát, tehát óriási körül, hogy nagyon-nagyon jó lenne, ha odafigyelnének rá, mert tehát valamit nekünk kezdeni kell vele, mert ez így nem maradhat, az biztos. Még esetleg valamilyen javaslat, észrevétel? Jó, kérem a tisztelt képviselőtestületet, hogy a fenti előterjesztést megtárgyalni és az alábbi rendelet tervezetet elfogadni szíveskedjék. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönjük szépen! Testület egyhangulag elfogadta, és ugye itt jön az 6. napirendi pontunk. Egyéb halaszthatatlan ügyek. Szeretném mindenkinek kiosztottam Tiszta Energiák címmel egy dokumentumot. Ez a cég az, aki az összes önkormányzati épületnek a napkollektorát karbantartja. Ugye nem olyan régen, itt voltak talán egy 3 hete, és végignézték az összeset. Hát ez az ajánlat. Ezt érdemes megnézni, de legelső sorban, amúgy ott az alsó sort, ha megnézitek, ugye az iskolánál hál' Istennek nincs különösebb probléma, a hivatalnál, az óvodánál, a művelődési háznál viszont igencsak nagy bajok vannak, és az ajánlatunk, a javítási ajánlat az nettó 481.610 forint plusz áfa. Ez együtt a kettő az iskolóból. Ez minden, tehát az összes probléma, tehát az összes probléma, ami ide föl van sorolva, ami az óvodánál van, a hivatalnál és a művelődési háznál probléma, ugye itt van, hogy tartalmazza a munkadíjat, a kiszállási díjat, cserealkatrész és segédanyagárakat, és hát ennyi az összjavítási ajánlatunk. Ez gyakorlatilag tűzvédelmi biztonságot, illetve az egyéb áramvédelmi biztonságot is érintik ezek a... Igen. Hát akkor nem tudjuk. Jó, csak ez már ugye azután érkezett, mikor ugye ki lett küldve a testületi anyag, és akkor gyorsan kinyomtattam mindenkinek egyet, hogy azért el is tudjátok vinni, meg is tudjátok. Az a baj, hogy munkavédelmileg is ezeket... Meg igazándiból, tehát nem olyan hasznosak most így jelen pillanatban, mint amennyire hasznosnak kellene lenni nekik. Igen? Az anyagi részére szeretnék, hogy ott a óvodával külön lesz mondva, hogy együtt kell az önkormányzatnak, mert... Minden számla külön, tehát mindig külön van minden, ami az óvodához jön, az mindig külön jön számla egyébként. Azok írtak, hogy ez itt a... Külön szoktuk kérni, tehát amikor kijöttek megcsinálni ezt a garanciális, vagy nem garanciális,
mert ugye megnézik, garanciálisan jönnek ki megnézni, de ugye amikor látják, hogy ez nem garanciális javítás, hogy akkor ennek van egy karbantartási díja, és ott is úgy kértük, hogy ilyen épületre és mindenkire külön kértük lebontani, mert utána mi külön ezt az oldával elszámoljuk. Jó, de azért csak azért... Csak a forrásért kérdeztem, ugye, mert feltételezem, hogy az oldalnál talán könnyebben megy a... Egy fokkal. Egy fokkal könnyebben megy a fizetés része, hogy mi a... Igen, csak ugye ezt azért is mutattam meg, hogy tehát sajnos most van egy ilyen, tehát azért erről a testületnek tudni kell, és még ehhez tartozóan lenne akkor ugye a kérdés, hogy a Nagyfüggöny községi önkormányzat testülete felhatalmazza a polgármestert arra, hogy ezt a napelemes rendszereknél, ezt a karbantartást és a javítási munkát megrendelje. Csak a fizetés miatt nem szívesen, de természetesen igen. Nem hiányzik a kézfeltartással megszavazzuk, köszönöm szépen, akkor ezt továbbiakban intézzük, és nagyon szépen köszönöm. Valamint Szilágyi Dániel képviselő úrnak szeretnék átadni egy meghatalmazást, ugye ez a polgármesteri meghatalmazás a banki ajánlatokhoz. Ezt a jegyzőasszony nekünk nagyon korrektül elkészítette, ugye ez arra hatalmaz föl, hogy a bankintézetekkel kapcsolatot vegyél föl, ajánlatokat kérjél, a lekötött betétek elhelyezésére vonatkozóan tájékoztatást kérjél az aktuális kondíciókról, feltételekről, ajánlatokat ugye írásban rögzíteni kell, és ugye a polgármester részére továbbítani szükséges, és ehhez kell azt mondom, hogy megint egy szavazás, hogy Nagyfüggöny községi önkormányzat képviselő testülete megbízta a pénzügyi bizottság elnökét, hogy az önkormányzat szabad pénzeszközeinek lekötésére vonatkozóan banki ajánlatot szerezzen be Szilágyi Dániel. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással jelezze. Köszönöm szépen. Én ezt az én részemről egyébként már is írtam, úgyhogy csak neked kell majd itt. Leírom a határozat számot, és akkor utána tudod is használni. Rendben, köszönöm. Lehet, hogy egy kérdés? Igen. Itt a folyó számolák után is, hogy arra is tud kérni ezzel. Minden tud, viszont most október elején maga a bank, mivel annyira régiek voltak egyébként az összes minden, hogy megszüntetésre került, és itt sokkal jobbat már adott. Ha esetleg tud annál jobbat, tehát nincs azzal probléma, de önmagát a bank egy kicsit megváltoztatta, hiszen ugye kivezette azokat a csomagokat, ami volt, adott egy újat, amit én megkérdeztem a gazdasági és a pénzügyi kollégáktól, tehát amúgy klasszisokkal jobb már az is, mint ami eddig volt. Jó. De még akár lehetőségünk is lesz még ott ezen is faragni. Valamint még én az egyebekben szeretném megkérdezni, Viktor, sikerült-e esetleg valamit árajánlatot szerezni, vagy valakivel kommunikálni a szénszállításával kapcsolatban? Sikerült, igen. Csütörtökig el fogja küldeni. Jó. Jó, rendben, mert ugye most már csak annyi van, hogy az Ormosz széntől ugye most el kell döntenünk, hogy ő hozza, vagy tudunk más ajánlatot is. Ugye képviselő úr felajánlotta, hogy egy-két embert megkérdezi, és akkor lesz még egy ajánlatunk az mellé. Azt mondja, hogy még itt azért szeretném megköszönni Szilágyi Dánielnek és Várkely Viktornak a járda felújítással kapcsolatos segítséget, mert azért az ugye a Petőfi úton is, és itt a hivatal előtt is egy kicsit tudtunk azért az embereknek segíteni azzal, hogy nem törjük a bokánkat ki. Valakinek még az egyebekbe valami? Nekem az egyebekbe. Igen. A múltkori testületünk is azt hiszem beszélhetünk róla, hogy tudunk-e valamennyi kis pénzt elkülöníteni ezeknek a párocáknak, amit a gréteres, dózeres, mert én fölvettem a kapcsolatot, beszéltem már pár emberről, hogy milyen rezsi órabérbe tudnánk, hogy egy valamennyire tűzoltásként ezekről a párocáról a helyre rakat alatt, hogy meg lenne grédereztetve vagy dózereztetve, hogy a pénzügyi kolléganők meg tudnak kérdezni, tudunk-e elkülöníteni erre, csak hogy mégis milyen óra. Igen, sok jóval nem szolgálhatunk egyébként, mert nem úgy állnak a bevételeink egyébként az iparűzési adó szempontjából sem, mint ahogy szerettük volna, tehát ott azért még azon vagyunk, hogy ezeket a pénzügyi dolgokat rendezzük, és akkor utána látjuk azt. Ipar meg kommunális része is? Igen. Vagy főként a kommunális? Hát igazándiból, ha darabszámra nézem, akkor a kommunálissal van nagy baj, most ezt így mondom. Ha viszont összegszerűsítem, akkor az iparűzési adó az, ahol probléma van. Hát, de hogy ott a lakosok része az 10%-a körüli összeg a
Azért mondom, hogy tehát, hogyha darabszámra nézzük, tehát mindegyiket nagyon jó lenne, de azon vagyunk, hogy ezek a pénzösszegek egyébként minél gyorsabban azért bejöjjenek. Úgyhogy rajta. Csak azért kérdezem, hogy erre fogunk majd választ, hogy mi az a mozgástér talán, akkor egyszerűbb lenne, mert akkor egy ilyen előzetes felmérésre, mielőtt ilyen mérésben kerülne költségbe, akkor meg tudnám futtatni, hogy Mégis mi férne bele. milyen Tehát szakaszra így van, milyen szakaszra elég, hogy mi Jó. férne bele, vagy egyáltalán nem mit tudunk belőle, de amíg tehát tudunk vele először is, hogy mi áll a rendelkezésre. Rendben. Még esetleg valakinek az egyebekben valami? Igen? Nekem lenne még kérdésem, hogy többen kérdezték, hogy elektronikai hulladékgyűjtés lehetséges-e, hogy Ezt megkérdezem, utána járok, meg őszinte leszek, nem tudom, de ezt felírom is. jó? És még annyi, hogy van egy-két utca, ahol belógó fák, illetve bokrok vannak. Tehát a kerékpárosokat is, meg az autós közlekedést is zavarják. Hogy Annyit kérhetek, hogy ezeket, amikor, mert ugye te azért javába járod a falut, főleg biciklivel, hogy ezt írjuk már össze. Igen, sokkal könnyebb Ruzsit kiküldeni, vagy bárkit, közmunkást, vagy valakit kiküldeni, és akkor úgy megpróbálunk azzal. Persze, fölírom, és összeírom. Jó, rendben. Testület részéről még esetleg valamilyen kérdés? Lakosság részéről esetleg valamilyen kérdés? Az egyebekben itt ugye hozzá lehet szólni. De igazándiból itt megmondom őszintén, hogy ugye ez volt a 6. napirendi pontunk, most ha senkinek nincs kérése, kérdése, akkor viszont én ezt az ülést, a nyílt ülést lezárom, és azt szeretném kérni, hogy a lakosság kifáradjon egy picikét, mert zárt ülés következik, jó? Jó.